Ugye ezt, ami az elején kellett, ez a bemutatkozás, ezt elmondtam, hogy ami érdekel minket, hogy honnan jött az, mert ugye azért ez még mezőgazdasági vidék, de olyan értelemben nem, én itt nem látom ennek a legerősebb gyökereit, hogy valaki egyszer csak belefog és tönkölybúzával kezd el foglalkozni. Miért? Hogyan? Hát a történetét, ha elmeséled, azt megköszönjük. Nem, hogyha most nagyon hiteles akarok lenni, akkor azt kell mondjam, hogy ezelőtt 16 évvel isteni sugallatra kezdődött el. Valami történt velem, ami azt mondtam a feleségemnek, akkor még vállalkozó voltam. Azt már láttam, hogy ez a rendszer, ami most már nagyjából össze is dőlt, ez össze fog dőlni. Hát 16 évvel ezelőtt, amikor ezt elkezdtem mondani, akkor még Bányász Jóska is azt mondta, hogy ne vagy te normális. Úgy szoktam mondani, hogy túl radikális vagyok. De azt hiszem, hogy most már nem kell ezen a témán vitatkozzunk. És előálltam az ötlettel a feleségemnél, hogy mi lenne, hogyha vennénk egy kamion tönkőbúzát. És mondta, hogy ne, hogy te normális. Hát azt minek? Persze ő még nem is tudta, mi az, hogy tönkőbúza. Hát én is csak úgy hírből hallottam. Olvasgattam, hogy szakrális búza, hogy ami engem megkapott az, hogy azonnal miután elkezdtem dokumentálódni, akkor rájöttem azonnal, hogy megéreztem, hogy itt a mi vidékünket ez biztosan szeretni fogja. Mert innen származott annak idején. És ez a gondolat, hogy én ezt ide visszahonosítsam, hazahozzam, ez annyira megfogott, hogy annyira izgalomba jöttem, hogy egy kamion búzát megrendeltem Magyarországról, kimentem, volt mezőtúron a valamikori mezőtúri főiskolának az egyik tanára, amikor megszűnt az iskola, akkor ő vitte tovább a tudást. Király nevezetű professzor, Király István, azt hiszem így hívták, öreg úr, egy református öreg úr volt. Én vele vettem fel a kapcsolatot, és szegény aztán meghalt menet közben, de ő volt az, aki elindított ezzel a tönkőbúza történettel. És az elején úgy kezdődött, hogy megjött a kamion búza, és feleségem megkérdezte, hogy ez rendben van, nagyon szép, nagyon jó, én mindent elhiszek, de te most mit akarsz ezzel csinálni? És akkor mondtam neki, hogy nem igazán tudom én sem, mert arra rájöttem, hogy ezt hántolni kell. Hántolót az nem volt persze, de hát akkor azt mondtam, hogy na most akkor még valahogy egy kicsit úgy fiatalabb voltam egy kicsit. És akkor csináltam egy hántolót, ezt be is tudom mutatni. És első lépés az annyira sikeres volt, hogy én azzal azt a kamion búzát elkezdtem megőrölni. Szóltam a szomszédoknak, az ismerősöknek, még Jóskáiknak is annak idején, csak nem voltak akkor vevők rá. Sok embernek szóltam, és másfél év alatt a lisztet el tudtam adni. Persze akkor gyorsan elmentünk Tirolba, hoztunk egy kövesmalmot, azt is majd meg tudom mutatni, azóta is működik, és akkora volt, és ez nagyon fontos megjegyezni, és nagyon ajánlom figyelmetekbe, hogy akkora volt, tehát olyan erős volt az emberek kezében még a családok kezében az a vagyon, amivel rendelkeztek, hogy képesek voltak arra, hogy akkor, amikor 80 bani volt egy kiló liszt, jó minőségű liszt az üzletekbe, akkor én tudtam adni 5 lejbe kilóját, ami azt jelenti, hogy a mai árarányokba visszaszámolva én most 40 lejbe kéne adjam kilóját a lisztnek. És volt rávevő, az emberek jöttek, keresték, nem jelentett a pénz gondot. Ez az ár, ez az 5 lejes ár, ez a magyarországi árnak a fele volt. És visszatérve kérdésedre, azt mondtam, hogy na erre a vállalkozásra, erre az egész tönkőbúzára rá lehet állítani egy olyan rendszert, egy olyan vertikumot, ami egy családot eltart. Volt 7 hektár földem, ami most is megvan, és azt mondtam, hogy ez a 7 hektár föld a családot el fogja látni. Így indult. Most a jelenben itt nálunk, mert ugye tőlem nyugatabbra nem tudom a viszonyok, hogy milyenek, de itt nálunk
az történt, hogy lassan az üzleti jó minőségű lisztnek az ára és az általam árult lisztnek az ára egy lej hiány közelített egymáshoz. Tehát akkor most még egyszer elmondom, 16 évvel ezelőtt 80 baniból, tehát 80 bani volt a liszt, én adtam 5 lejér, most 6 lej az üzletbe a jó minőségű liszt, és én adom 8 lejér. Jó. És ugye itt van egy olyan, ennek egy olyan vonulata, amit mi csinálunk, hogy a közösség és a közösségi értékteremtés. A közösségi értékteremtés szempontjából, ha most itt kicserélnénk téged egy olyan tivadarra, aki az álmainak az országában él, vagy az álmaiban él, akkor az milyen lenne? Hogy változna ez meg, hogy jó legyen? Érted a kérdést? Értem. Hát az lenne maga a mennyország. Én azt úgy csinálnám, hogy termeszteném továbbra is a tönkőbúzát, szükség esetén még tudnám növelni is a területet, nyilván ezek után a mennyiséget is, és rászorítanék mindenkit arra, nem kényszerrel nyilván, hanem szép szóval bebizonyítani, hogy foglalkozzon mindenki valamivel. Szinte mondanám azt is, hogy szinte mindegy, hogy mivel, csak több színű legyen a dolog, és kiiktatnám a pénzt teljesen. Azt mondanám, hogy kizárólag csak cserekereskedelemre, bizalomra alapuló rendszerbe, úgy, ahogy a rendtartó székely társadalom ezelőtt 100, 200, 500 évvel ahogy csinálta. Az egy olyan intézményrendszer volt, amit azóta a demokrácia, a görögök által felmagasztott a Démosz Krátosz sem tudott jobbat, és nem is fog tudni jobbat a rendszer, mert a köznek, tehát a köz az itt Székelyföldön alakult ki, ugye közbirtokosság, a földek közre voltak, tehát közösen gazdálkodtak, a só, ami vitális, életbevágóan fontos volt, az is a közösségé volt, minden a közösségé volt. Még a hit is közösségi volt. Kérdezek valamit, ami egy kicsit ebből kivezet, mert ugyanide megérkeztünk tegnap Kolumbán Gáborral is, tehát körülbelül ugyanide jutottunk. Gyanította. Hogy a rendtartó székely társadalom. Tehát itt nagy újdonságok nincsenek, tehát magyarul úgy tűnik nekünk az itteni székelyföldi tapasztalataink egyik kivetülése az, hogy nem kell feltalálni a spanyol viaszt, mert már megcsinálták régen, csak úgy kéne élni. Na most egy gyakorlati kérdés, hogy az éghajlat változásából itt ti mit érzékeltek? Ez egy nagyon jó kérdés, nagyon jó, remélem a válasz is jó lesz. Örülök neki, hogy megkérdeztél, mert ráéreztél arra, ami a lényeg. Sokszor volt úgy, hogy úgy szerettem volna valakinek elmondani, de lassan már az sincs akinek. Én azt látom most jelen pillanatban, hogy ezek a székelyföldi hegyközi medencék, mint a Gyergyói medence, főleg az Alcsíki medence, részben a Felcsíki is, és az Alcsíki az föltétlen, és a háromszéki medencék is hatalmas helyzeti előnybe kerülnek, vagy kerültek már is, mert ha most csak tönkőbúzába gondolkodom, a tönkőbúza van annyira életképes, hogy azokkal a körülményekkel, amit most itt a fennvaló Isten adott nekünk, még mindig meg tud teremni, és mindig el tudja látni a népet vele. Ezzel szemben ugye láttuk az Alföldön, hogy én, ha most alföldi ember lennék, én most sürgősen elköltöznék az Alföldről, mert ott a helyzet annyira tarthatatlanná fog válni a jövőben, hogy meglátásom szerint nincs értelme. Dunántúlon talán, meg a hegyaljakban, az Alpok alja, az a hely, ahol még meg lehet, de ott is úgy szorul vissza úgy szépen, mert... Először ő, aztán én reagálom. Egy kérdés. Kérdezz. Hogyha egy radikális módon az egész vízgazdálkodási paradigmát félre söpörnénk, és mondjuk 5-10 éven belül, nem nekem kéne ezt a kérdést feltenni, ez inkább neked kéne, Bogi, de hogy látsz arra esélyt, hogy az Alföld megmenthető? Persze.
Vissza kellene állítani a Tisza árterületét, a fokos gazdálkodást. Ez körülbelül olyan, mint a mobiltelefont elvenni az emberektől. Ez meglátásom szerint soha nem fog megvalósulni. Önnek ennyire ne örvendj azért, mert az emberek döntő többsége nem törődne abba bele, hogy elveszik a mobiltelefonját, de arra viszont már a minisztériumban is rájöttek, hogy ha nem állítjuk vissza legalább részlegesen az árteret, és nem a tájban tartunk meg vizet, akkor nem fogjuk sehol sem megtartani. Akkor keresetek magatoknak, mielőtt neki fognátok egy olyan őrültet, mint Széchenyi, igen. És akkor majd meg fog valósulni, addig nem. Vissza kell csinálni az egészet. Vissza kell csinálni. Na most ami viszont itt fontos, mert azért ide szúrom zárójelbe, vagy igen, a Dunántúlon még lehet gazdálkodni, tehát mi ezt, amit az előbb elmondtam, ott csináljuk, mi még kukoricát is aratunk úgy szerencsés években egész jól, és a nem szerencsés években is, de az Alföldön már ez nem mindig így van. Hát itt ezekben a körökben mindig egyetértettünk a kérdések megoldásában. És visszatérve, tehát valami konkrétumokra úgy bontsd le, mert igen, tehát helyzetbe kerültek ezek a medencék, Csík különösen, de lassan a Gyergyói is, a Tönkölybúza, meg általában is olyan gabonák szempontjából, amik eddig a Kárpát-medence mélyebben fekvő részein voltak termeszthetők, de ha le kell fordítani azt, hogy milyen jelenségekben fogható meg azt, hogy itt változik valami, azok micsodák, mert ti itt éltek, tudjátok, és mondjátok. Tehát végül is az asszály ugyanúgy sújt minket is, mint az Alföldet, vagy mint akár a Dunántúlt is. Tehát a hiedelemmel ellentétben itt sincs több esőnyar. Nincs. Viszont a hőmérséklet, az átlag hőmérséklet az még mindig jobb, mint az Alföldön. Ez nagyon fontos, ami azt jelenti, hogy a levegő később melegedik fel, és korábban hűl le. És az éjszakák tartalmaznak, függetlenül attól, hogy mekkora a szárazság, még mindig tartalmaznak annyi párát, köd, harmat formájába, ami szűkösen a Tönkölybúzának elég, hogyha tavasszal el tud indulni. Majd meg fogom mutatni, hogyha kimegyünk, ha akarjátok, hogy ugyanúgy, hogy néz ki. Ősszel vetitek? Ősszel, persze. Ősszel vetjük. És a fagyok, azok a Jóskától tudjuk, hogy kezdenek hiányozni a fagyok, meg Kolumbán Gábortól is. Nincsenek a nagy havak, nincsenek a hónapig tartó. És hogyha van, akkor lehetetlen módon jön. A tavaly előtt például volt egy olyan jelenség. Elmondhatom, hogy 16 éve foglalkozom, én nem voltam született, tehát a nagyszülők nagy gazdák voltak, de a szülőknél teljesen kiesett ez a láncszem, és én úgy álltam vissza, hogy a nagyapáimnak az emlékeiből élek, meg az élni akarás az, ami bennem megvan, és az aztán vált a 16 év alatt arra a tudásra, hogy elmondhatom, hogy 16 év alatt 16 féle tönkölybúzát termesztettem. Soha nem volt egyforma. Mindig más volt, mindig másképp reagált. Ez ugyanakkor, ez meg nagyon érdekes, hogy a kenyér őrlésekor és a kenyér dagasztása és sütésekor ugyanúgy visszaköszön. Két olyan, hetente egyszer dagasztunk és sütünk, két olyan sütés nem volt, hogy egyforma legyen. Mindig valami változik, mindig, mert él. És kérdés, ez a fajta, mert mi most nem fogjuk látni még a teljes valójában, mert itt még bőven nem kalászol, Magyarországon kalászol a búza, hogy ez az a magas szárú, nagy szárú tönkölybúza, amit van, vagy nem? Hát ez Öko 10-es és a Frankenhornnak a nem hibrid változata, hanem én szándékosan összekevertem, és mondhatnám azt, hogy nem az a tipikus magas növésű, de nem is az alacsony. Igen, valahol a kettő között egy köztes. Magyarországon ugye megszűnőben van az állattartás és a növénytermesztés összekapcsolódva, ezért nem is kell a szalma, ezért nálunk ekkora búzák van. Így van. Ilyenek, és akkor annak csak a kalásza van, mert a szalma nem kell senkinek. De most például én szándékosan egy osztrák fajtát vetettem, ami jobban ellenáll bizonyos betegségeknek, az ilyen magas, tehát most már egy kisebb ember nem is látszik ki. Azzal vigyázni kell, mert a túlzottan magas fajtától, mert hogyha gazdag a talaj, a táptalaj, akkor megdől. Annyira kövéren nő, hogy megdől. Egy zárójelet, erre is van módszer, cikocelnek hívják, amelyik a cellulóz, sejtek cellulóz tartalmát megnöveli, tehát megerősödik a szár tőle. Mi azzal szoktunk permetezni egyszer, soha nem dőlt még. Na most ennek a harcnak, hogy a szára erős legyen, meg magas legyen, akkor van értelme, hogyha, amiről még ugye nem volt szó, hogy
Én a tönkölybúzát az elejétől a végéig, az utolsó darabját is felhasználom, hasznosítom. A szárát, a szalmáját, meg a toklásznak egy részét azt eltüzelem, ezzel tüzelek, és na számomra viszont mint tüzelő tömeg az számít. A toklásznak azon részét, ami párnába, meg ilyen nyaktámlának, meg ilyen ezek a jogások viszik, arra nagyon jó, derékajnak akár, de például csináljuk azt, hogy a kertbe kiterítem a toklászt, azt amit a gépből, amit kiszól, és a mag nem áll meg benne, és takarásnak, hogy ne veszítse el a nedvességet, ne húzza a napot. Ez nem a mulcsozás, ez egy ilyen saját elképzelés, de bevált, nagyon jól működik. Tehát oda is tudom hasznosítani. Ez így ebből a szempontból nagyon jó. Mi hogy csak elmondjam ezt, hogy így cserélődjön a tapasztalat. Két szempont az, ami miatt vetjük ezt a magas szárú búzát. Mi is a szalma bálával fűtünk egyrészt. Másrészt a magas szárú búzán itt még nincs, de lesz. Ha ilyen marad, az éghajlat lesz. Magyarországon rendkívüli mértékben elszaporodott a vetésfehérítő bogár. És annak a lárvája az alacsony szárú búzákra könnyen feljut a földről, és a levelekre, ugye főleg a zászlós levél fonákját megeszi, és nem tud bekalászolni, mert nem lesz elég ugye zöld színtest a lövény. Ez a nagy hőmérséklet probléma miatt van. Meleg meg a száraz. Meg a száraz, így van. Na most, hogyha magas, akkor nem tud annyira fölmászni, és ez ebbe az évbe be is jött nekünk, tehát nem volt annyi vetésfehérítő bogarunk, mint más. Hosszú távon ez itt is fog majd szerepet játszani. Hát én 25% önrészt adtam hozzá, az egész történet 8000 euróba áll, 8500. De ez nem most volt, ez 3 éve. 3 évvel ezelőtt. Majdnem kétszer ennyibe kerül. Azért most fél áron jó megvenni. Beszéljünk róla, nagyon érdekel a dolog. Na. Forog-e a felvétel? Forog. Megkérdezem az operatőr elvtársat. Forog a felvétel, akkor... Egy olyan kérésem lenne, tudnál egy kicsit elrébb jönni, hogy a üljek át ide? Picit jobb lenne. Elnézést kérek. Igen, mert a napra lehet nézni, nem vagyok profi operatőr, ezt onnan is lehet tudni, hogy nem terrorizálom az alanytalan házatosan. De pontosan vagy annyira profi, hogy már látod, hogy mi a jó, mi a rossz. Hogy szeretnéd te látni, mi a jó, mi a rossz, igaz? Most ez itt jó. Na, tehát akkor, hogy kezdjük az elején. Akkor ugye ezt, ami az elején kellett, ez a bemutatkozás, ezt elmondtam, hogy ami érdekel minket, hogy honnan jött az, mert ugye azért ez még mezőgazdasági vidék, de olyan értelemben nem, én itt nem látom ennek a legerősebb gyökereit, hogy valaki egyszer csak belefog és tönkölybúzával kezd el foglalkozni. Miért? Hogyan? Hát a történetét, ha elmeséled, azt megbeszéljük. Nem, hogyha most nagyon hiteles akarok lenni, akkor azt kell mondjam, hogy ezelőtt 16 évvel isteni sugallatra kezdődött el. Valami történt velem, amitől azt mondtam a feleségemnek, akkor még vállalkozó voltam. Azt már láttam, hogy ez a rendszer, ami most már nagyjából össze is dőlt, ez össze fog dőlni. Hát 16 évvel ezelőtt, amikor ezt elkezdtem mondani, akkor még Bányász Jóska is azt mondta, hogy nem vagy te normális. Úgy szoktam mondani, hogy túl radikális vagyok. De azt hiszem, hogy most már nem kell ezen a témán vitatkozzunk. És előálltam az ötlettel a feleségemnél, hogy mi lenne, hogyha vennénk egy kamion tönkölybúzát. És mondta, hogy nem vagy te normális. Hát azt minek? Persze ő még nem is tudta, mi az, hogy tönkölybúza. Hát én is csak úgy hírből hallottam. Olvasgattam, hogy szakrális búza, hogy ami engem megkapott az, hogy azonnal miután elkezdtem dokumentálódni, akkor rájöttem azonnal, hogy megéreztem, hogy itt a mi vidékünket ez biztosan szeretni fogja. Mert innen származott annak idején. És ez a gondolat, hogy én ezt ide visszahonosítsam, hazahozzam, ez annyira megfogott, hogy annyira izgalomba jöttem, hogy egy kamion búzát megrendeltem Magyarországról, kimentem, volt mezőtúron a valamikori mezőtúri főiskolának az egyik tanára, amikor megszűnt az iskola, akkor ő vitte tovább a tudást. Király nevezetű professzor, Király István, azt hiszem így hívták, öreg úr, egy református öreg úr volt. Én vele vettem fel a kapcsolatot, és szegény aztán meghalt menet közben, de ő volt az, aki elindított ezzel a tönkölybúza történettel. És az elején úgy kezdődött, hogy megjött a kamion búza,
és feleségem megkérdezte, hogy ez rendben van, nagyon szép, nagyon jó, én mindent elhiszek, de te most mit akarsz ezzel csinálni? És akkor mondtam neki, hogy nem igazán tudom én sem, mert arra rájöttem, hogy ezt hántolni kell. Hántolót az nem volt persze, de hát akkor azt mondtam, hogy na most akkor még valahogy egy kicsit úgy fiatalabb voltam egy kicsit. És akkor csináltam egy hántolót, ezt be is tudom mutatni. És első lépés az annyira sikeres volt, hogy én azzal azt a kamion búzát elkezdtem megőrölni. Szóltam a szomszédoknak, az ismerősöknek, még Jóskáiknak is annak idején, csak nem voltak akkor vevők rá. Sok embernek szóltam, és másfél év alatt a lisztet el tudtam adni. Persze akkor gyorsan elmentünk Tirolba, hoztunk egy kövesmalmot, azt is majd meg tudom mutatni, azóta is működik, és akkora volt, és ez nagyon fontos megjegyezni, és nagyon ajánlom figyelmetekbe, hogy akkora volt, tehát olyan erős volt az emberek kezében még a családok kezében az a vagyon, amivel rendelkeztek, hogy képesek voltak arra, hogy akkor, amikor 80 bani volt egy kiló liszt, jó minőségű liszt az üzletekbe, akkor én tudtam adni 5 lejbe kilóját, ami azt jelenti, hogy a mai árarányokba visszaszámolva én most 40 lejbe kéne adjam kilóját a lisztnek. És volt rávevő, az emberek jöttek, keresték, nem jelentett a pénz gondot. Ez az ár, ez az 5 lejes ár, ez a magyarországi árnak a fele volt. És visszatérve kérdésedre, tehát mielőtt megindítanám, elmondom nagyjából, hogy mit lehet elvárni tőle, hogy van ez megoldva, és akkor majd utána megindítjuk. Tehát ez az a gép, amit annak idején terveztem, amikor a feleségem mondta, hogy na most megbuktunk, és mondtam neki, hogy ma annyiszor megbuktunk, hogy már én nem félek ettől se. És akkor azt mondta, hogy na, ha ezt meg tudod csinálni, zseni vagy. És akkor ez lett belőle. Most úgy kell, tehát azt kell tudni róla, hogy tulajdonképpen nem én találtam ki, én csak módosítottam. A maxelelő kalmárosta tulajdonképpen az egésznek a lelke. A működési elv, ugye itt vannak benne tehát a régi maxelelő kalmárosták úgy működtek, hogy kézi hajtányosan meghajtották, és akkor a paraszt hajtotta, az szerelte, és ez a rostát én ide lehoztam, de a rosták itt bent voltak. Van amúgy nekem ilyen eredeti kalmárostán is. És azt a szelet, amit csinál, itt kijön a toklász, kifújja, ide lehúd, itt meg ez a rázó, ez rázza a búzát, amit kihántol, a hántoló itt van fent. De ezeket majd látni fogjátok, mikor majd elindítunk. És na most tehát a kalmárostán kívül, ami saját találmány, a kalmárosta tetejére én ráütettem ezt a hántológépet. Ez egy ilyen állati eledel, tehát ilyen darát tud csinálni. A malomkövek vannak benne, ilyen szintetikus, tehát nem természetes kövek, hanem ilyen mesterséges kövek, és nem vízszintesen működnek, hanem függőlegesen, vertikálisan. Tehát felültettem oda, megoldottam az anyagnak a felhordását egy csigával, a rázót itt lent, ami szelektor is ugyanakkor, ezzel meg tudom csinálni azt is, hogy a búzát kitisztítom, de el is tudom választani a toklásztól. És akkor ez azt tudja, hogy majd folyamatosan látni fogjátok rázza, kiválassza a toklászt, a ki nem hántolt búzát ide, és ide jön le a tiszta búza, ami majd megy a malomba, és ide hull le a tört mag, vagy esetlegesen a gyomos, hogyha gyomos a terület, és gyom is van, akkor a gyom oda hull le. Itt van egy fiók, amit kihúzok, és akkor azt általában úgy szoktam megoldani, hogy most ami érdekes, persze vannak ilyen apróságok, még ilyen újítások benne, hogy itt van egy tartály, tartályban van lent egy ilyen végtelen csiga, amelyik mindig mozgatja annyira, hogy egyenletesen nekem folyjon le. Itt van egy
egy ilyen elzáró Schubert, amit itt hátulról meg lehet nézni, hogyha benézel, ott látszik, hogy a hántolandó mennyiséget tudom itt szabályozni, a szél, hogy mennyit. Tehát ezek ilyen saját találmányok voltak, ezeket meg kellett oldani. És nagyon jól tudom, én már fül után tudom szabályozni a dolgokat, akkor meg van oldva az is, látjátok ott fent azzal a tével, hogy külön amikor megy fel a búza, akkor fel tud menni odáig, ottan belemegy ide a tartályba, ez különböző munkafázisra szükséges, viszont hogyha feltűröm ezt a tét, egészen a lyukat, ami ott a csőbe meg van alkotva, azt ha lezárom, akkor fel tud menni, ugye itt le van zárva, és akkor felmegy egészen a hántolóba. Tehát működési szempontból nagyjából ez a lényege. Még tudni kell azt, hogy ez az egész szerkezet eléggé termelékeny, ami azt jelenti... Tehát akkor kell azt a tét használni, amikor csupasz búzát akarsz osztályozni. Akkor is. Akkor is. Nem, a tét, tehát akkor nem kell használni, akkor csak ide jön be. Azt mondom, igen. Akkor kell használni, amikor felmegy a hántolóba, fel kell vigye, amikor már meg van tisztítva. A tönköly oda megy, igen, és akkor amikor meg csupasz búza van, az meg nem megy bele a hántolóba, hanem csak az oszt ide a rostába. Pontosan. Így van. Láttam én már ilyet, tehát a kombány belseje is egy picit hasonló, csak persze. Hát ez sok, van saját ötlet is, van egy kicsit lopva, módosítva innen-onnan, amit megláttam, ugye, hogy elképzeltem. A lényeg a dolognak az, hogy energiafelvétel szempontjából én egy 2 kW háromfázisból, 2 kW-tal meg tudom oldani ezt az egészet. És most mutatok nektek, onnan te kamerával jó vagy, mutatok egyet, hoztam Ausztriából egy gyári hántoló, ilyen digitális számítógép technikával ellátott csodálatos ketyere. Látjátok, tiszta por az egész, mert az van, hogy 5 kW-os energiafelvétellel dolgozik, és a termelékenysége olyan, hogy körülbelül 3-szor annyit tudok megcsinálni ezzel a géppel, mint ez a gép, amit megcsinál, és mondom, hogy 5 kW-ot vesz fel, ez pedig csak 2-t. Ami még nagyon fontos, és ez talán az egész történetnek a leglényegesebb pontja, az az, hogy ezek a gépek, tehát ez is, meg ott még vannak egyéb gépek is, minden úgy van nálam kivitelezve, hogy szükség esetén, hogyha áramkimaradás van, akkor ezt a szíjat, hogyha én innen leveszem, és hogyha innen egy akár egy bicikliről, akár kézihajtányosan, egy karral, ugyanúgy lehet hajtani tovább, az élet itt nem áll meg. Tehát minden gépen úgy van megcsinálva, azon kívül, ugye azt nem én terveztem, hogy ilyen krízis és kritikus alkalmakkor át tudom hidalni ezeket a problémákat. Számomra ez volt a nagy kihívás, a tervezés szempontjából mindent úgy alkottam meg, hogy látjátok, a sok működéstől a szíjak kopnak, és ilyen fekete lesz az ember tőle. Na, és akkor most megmutatom, hogy hogy működik. Itt nézzétek meg, itt van benne, ez egy olyan állapotban van ez a tönkörbúza, hogy ez már egyszer ki volt hántolva, és vissza szoktam rakni. És akkor most az van, hogy először ki fogom szelektálni, ami kijön, azt vissza fogom tenni, és akkor azt ki fogjuk hántolni. De csak azért, hogy lássátok ti is, nézzétek meg, hogy működik. És akkor most el fogom indítani, megy a filmezés, megy. Pillanat. Van egy ilyen indítási sorrend, hogy először elindítom a rostát, igen. A hántoló és úgy a felhordó. Ezt így kell. A felhordót, és akkor utána a hántolót. A hántolót most nem indítom meg, majd csak a következő fázisban egyszer kiválasszuk itt a dolgokat, és akkor meglátjátok, hogy válassza ki. Esetleg meg lehet nézni, hogy ez most milyen állapotban van, és hogy milyenné lesz. Elindul a rázó, de a rázóval együtt elindul a szék is, de majd egy kicsit vigyázzál, lesz egy kicsit hó. Akkor elindul a csiga, amelyet így felhordja. Ennyire lezárom, hogy túlzottan ne fusson le, legyen ideje kirázni. Ez így szinkronba kell működjön.
a csigát állítottam meg, kicsit visszahozom. Ez, ami ide lejön, ez megy majd a hátolóba. Ez az a maga, ami már, ezt is még kell tisztítani, mert ez nem az az állapotú búza, ami a kombányból lejön, hanem ez már benne volt a gépben, csak ott megmaradt. Nem tudom. Ez azért nem annyira tiszta, mert mondom, ez a már kilókkal már jár benne a gépben. De most minden elfogjuk nyomatni, akkor majd egyedek lennek az olyan, ami a kombányból lejön. Na most egy Jóska, légy szíves, azt a létrát ad ide nekem, mert még ez a létre is hozzátartom. Lássátok meg a hántolást is, hogy működik. Na most fogod megérteni ezt az elzáró történetet. Most azért, mert kicsi a mennyiség, ezt most fel fogom vinni a hántoláshoz, fel fogom önteni, mert itt a csigába az egész elveszne. Ide egy jó zsákkal benne megy a csigába. Igen, ezt láttam. Én már értem azt az egész elosztást. Fog csak meg, valamelyik fogja csak meg. Hogyan át ezt? Itt van a lyuk körülbelül, amikor lehull ide. És most nem tud elérni. Na most, ezt elindítom. Jóska? Habár én gyorsan, ameddig lemászok, addig nem lesz még semmi. Most megint elindítom a rázót, elindítom a hántót. Hát ez körülbelül így működik. Látjátok, már le is jár, ha megállíthatom. Majd ezt most így tudom, most már nincs akkor a fog. Az, amelyik vasúlyosabb, az ide hull le, a könnyebben megkapcsolja. Ez az a része, amit teszek takarásra, a növények. Ez meg tüzel. Az meg tüzel. Ez pedig igen. A párnában melyik megy bele? Az első. Nem, Finomabb? nem, Finomabb? a párnában, Keményebb? tehát a keletkező össztoklász mennyiségnek körülbelül 30-35%-a jó a párnában, de megmutatom azt is, hogy az milyen. Jó. Az, amelyik itt jön le majd utoljára, Ja, értem. mert én ezt többször visszateszem. Hát igen, át kell járatni többször, mert Át kell láttam még járatni. elsőre, még Igen. nem az igazi. Aztán vannak ilyen csigák, amivel ide belehordatom. Akkor például, amikor én magamnak dolgozok, én itt egy nap meg tudok csinálni tiszta vak egyedül 800 kilót körülbelül. És akkor innen például engedem bele látok. Na ez a minőség itt, amit látsz. Ez a kombány tiszta körülbelül. Igaz? Igen. Igen, ezzel másképp néznek ki azért. Na. Akkor lezárom, mindig is akkor így dolgozok, a zsákok örökké folyamatosan itt vannak. Mutatom nektek még
várjál, ez nem az, ez sem az, azt hiszem elveszem. Na ez a, nézzétek meg a párnába való. Ezt Debrecenben láttam, hogy 450 forintért árulják ennek kilóját. De ez az, amelyik portalanított, ez az a minőség, ami már a párnába belemegy. Itt az az érdekes ebben a párnás történetben, hogyha a termelő, tehát az a termelő tudja ezt igazán megcsinálni, aki ezzel foglalkozik, hogy minden évben frisset tenni. Úgy, mint a szalmazsákban friss szalma. Úgyhogy minden évben meggyúrják újra a szalmazsákot. Itt is ugyanaz a helyzet, mert azok a pozitív energiák, amit ez tartalmaz, az mind friss, újon aratott, és akkor örökké ki lehetne cserélni a betéteket, úgy volna az igazi. Kérdés, láthatunk-e teljesen kitisztított búzát? Persze, ott majd megyünk a malomhoz. Mondtam, hogy majd következik a fázis. Csak meg akarom mutatni nektek érdekességből, hogy lesz egy olyan, csak egy pillanatot, légy szíves. Lesz egy olyan pillanat, most közelebbről már el fog jönni, most már ott tartunk, amikor majd energia probléma miatt nem lesz gyomírtó, nem lesz műtrágya, ennek már a szelét érezzük, és rengeteg, tehát azok, akik még mezőgazdaságban, búzatermesztéssel fognak foglalkozni, azok találkozni fognak azzal a jelenséggel, ugye a búzáknál is az lesz, hogy Monsantos történet ismeritek, hogy ugye a saját magodot, meg kell vedd a magot, az meg már nem tudja, azt nem önálló, nem tud a földeken úgy viselkedni, ahogy kellene, és egy csomó gyom lesz. Én kiszámoltam azt, hogy a mostani hibrid búzákot, hogyha elvetik, a mostani hibrid búzából, hogyha nem lesz gyomírtó, nem lesz egyéb, körülbelül lesz 1000 kg búza, tehát 1000 kilót aratnak, amiből körülbelül 500 kg lesz a búza és 500 kg gyommaggal. Második, harmadik évben majd meglátjátok, hogy el fog jönni ez a pillanat. És akkor azt ki kell választani, mert az is érték lesz, de mivel? És akkor erre van nekem egy ilyen felszerelés. Ez egy régi 100, ki tudja hány éves trier, ami kiválassza a gyommagot, szétválassza a búzától, aminek az a lényege, aki nem tudom, ismerőse, itt bemegy a búza a hengerbe, és a gyommagok ez egy cinkből van, tehát egy nagyon puha anyag, ezekbe a gövökbe belemegy, és azt ki tudja választani a búzát külön, ez a lényege. Na most ez ugyanúgy géppel meg lehet hajtani, de ugyanúgy, hogyha ezt a szíjat leveszem, itt van ez a hajtókar, hogyha oda felszerelem, kézi hajtánnyal ez ugyanúgy működik. Tehát ezt akartam érzékeltetni, hogy nekem ezek a dolgok megvannak, én erre fel vagyok készülve, mert meggyőződésem az, hogy ez a világ el fog jönni. Ugyanakkor itt majd, ha kimegyünk kívül, megmutatom nektek, én úgy képzelem el ezt az egész vertikumot, hogy egy adott pillanatban eljön majd az az idő, hogy majd vissza kell nézzünk aratáskor az aratókévelkötőgépre, nem tudom, olyat láttál-e? Aratókévelkötőgépet, ezt meghúzhatja a ló is, egy ilyen kis traktor is, attól függ, hogy a kerékből hajtsa meg magát, vagy gardányal. Na, van nekem olyan is, ott van egy kis cséplőgépem, és ott Jóska mögött. Itt van egy vetőgépem, ami lóvontatású vetőgép nekem. Tehát 3 generáció van, az a lényeg, hogy 3 generáció van. Van a legmodernebb, a köztes, és van a kézi hajtányos, az állatvontatásos. Itt van egy olyan vetőgép, ami nem vetőgép, hanem cséplőgép, ami kézi hajtányos cséplőgép, 1865-ből való, német. A kombány őse. Ez a szérkentyű. Ez működőképes, ugyanazt tudja, mint a kombány, csak ezt kézzel meg tudod tartani. Ez működött, Jóskáig egyszer eljöttek kalákázni, termesztettem olajlent, és az olajlent ezzel csépeltem ki. Persze nem kézi hajtással, hanem motorral. Na most, hogy ne töltsük az időt dióéba, ennyi. Ami még érdekes az az, hogy amikor a kévéket majd behozzuk, amikor eljön annak az ideje, azért van kialakítva ez a csűr, hogy akkor ezek a
lyukak, ezek a fiókok, ezek azzal lesznek megtöltve. A kévével, és akkor a kéve az cséplődik itt bent, mint cséplőcsőr. Most roppantú gazdag vagyok, tele van, ez a tároló is, az a tároló is ott hátul, ez is, mert nem veszik az emberek. Most úgy van kialakítva a dolog, hogy amikor megvan az a bizonyos 800 kg, amit meghántolok egy nap, akkor ugye azt még elé kéne vinni a malomhoz. A malom az elől van. És az úgy történik, hogy itt van ez a hántoló, és hogyha ide jöttök, akkor itt benéztek, itt van 2 cső. Ezt érdemes lefilmezni, filmezd le, és majd mondom közben, hogy ez a magfejfúvó, ezen a csövön keresztül az udvaron elé megy, a csövön keresztül körülbelül a 80 métert megy, és ott van elől egy tározó, azt most mutatom. Igen. Itt megy előre, csak itt 2 irányba megy, mert itt be van állítva nekem egy nagy teljesítményű malom is. Az oda viszi, hogyha oda csatlakoztatom, de van egy másik, amelyiket most használok, itt ez a nyomvonalat. Ez a föld alatt van? A föld alatt, igen. Aha. Na itt jön ki, itt bújik ki a földből, itt felmegy, és ott van bent egy tároló, és akkor bemegy a tárolóba, és a tárolóból pedig megy be a malomba. Ezt azért kellett megvalósítsam, azon túl, hogy segítség, most jövök előre, gyertek. Na itt van a malom. Itt jön be a tárolóból a búza, ez úgy van megoldva, hogy ez folyamatosan onnan jön le, és általában amikor őrölök, akkor, tehát általában úgy szoktam csinálni, hogy amikor valamivel dolgozok, akkor tehát 2-3 dologgal foglalkozok egyszerre. Megy a malom, ott a tető alatt, ott fúrok, faragok, mindig veszek valamit, és akkor ellenőrzöm. Jövök be, nézem, hogy itt mi történik, és volt úgy, hogy a kövek összesúroltak, mert nem volt meg ez az öntáplálása, és akkor innen a lábából kellett megtápláljam, és akkor néha elszalasztottam. De így nem tud megtörténni, mert akkor folyamatosan megy. Az a hátránya van, hogy itt, amikor lejön a liszt, akkor amikor feltelik, annyira feltelik, akkor kiviszi a korpába. De hát olyan nem történt egyszer talán. Mindig arra vigyázok, hogy ez ne történjen meg. Na, dióhéjban körülbelül ennyi, amiről szó van, és akkor kérdezted, Zsolt, hogy a búza milyen állapotban, ilyen állapotban kerül az őrléshez. Ez még mindig nem tökéletes. Ez még mindig nem tökéletes, viszont azért hagyom, ezt én még tudnám tisztítani, de nem tisztítom azért, mert itt van, ha megnézitek, itt van egy ilyen szitarendszer. Ugye ott van a malomkő, és a liszt az bejön ide, és itt itt leveszek egy szitát, gyere nézzél bele, van egy ilyen keferendszer, és a kefe az kihordja, a lényege a dolognak az, hogy tehát ami benne van, az már bekerül a korpába gyakorlatilag. Tehát kijön a korpának, erről is érdemes lenne beszélni, mert ez még Magyarországon is vita témája, hogy akkor most egészséges a korpa, vagy nem, egészséges a teljes kiőrülésű liszt, vagy nem. Én a korpának a körülbelül a 60%-át kiveszem a teljes kiőrülésű lisztből. Az eltávozik itt, és azzal tartom az állatokat. Nem néztük meg a mangalicákat, de hát el tudjátok gondolni. Mindig annyi van, amennyi szükséges ahhoz, hogy tehát a keletkező korpa mennyiségét, hogy felegyék. Tehát önfenntartó módon működik ez a rendszer. Be van állítva egy ilyen ciklikus folyamat, hogy semmi se gyűl meg, hanem minden vagy elég, vagy felhasználódik, vagy az állatok eszik meg. Tehát ilyen többlet termelés nincs. Körülbelül ennyi a történetnek a lényege. Na most a lisztnek a minősége az meg ilyen, amit őrölök, itt amit láttok.
Mi négy tagú családot lehet átlagba számolni, mert hol 3-an vagyunk, hol 6-on. 3 kiló lisztből sütött kenyeret eszünk meg egy héten. Az akkor egy 6 kilós kenyér, jó gondolom körülbelül. Mennyi vizet vesz fel? Durván annyi, igaz? Hát körülbelül igen. Nem 1 kenyér, hanem 3 kenyér, de összmennyiségben 6 kiló.